az Isten gazdagsága, bűnös lelkek nagy váltsága, minden jónak nagy bősége, édes Jézus, gyarló szívek erőssége, áldott Jézus. Itt az égnek megnyitója, kegyelemnek meghozója, egész világ drága díja, édes Jézus. Az Istennek örök fia, áldott Jézus. Kedves testvérek, kérem, hogy a téren fejezzük be a beszélgetést. A következő énekünk, gondolva a szomszédunkra, Ukrajnára, Kárpátaljára, kérve a béke fejedelmét és a béke királynőjét, tehát a következő ének a Szent Kút csillagának 58-as éneke. Béke fejedelme, szentséges Istenünk, Úr Jézus szent szíve, békért tess nekünk. Békét adj szívünknek, békét családunknak, békét nemzetünknek, békét adj világnak. Szűz Mária szíve, béke példaképe, Fiad szent szívénél, közben járunk végtel. Békét adj szívünknek, békét családunknak, békét nemzetünknek, békét adj világnak. Terítsd fel hazánkra a békesség napját, adjál világ békét, Mária szűzanyát. Békét adj szívünknek, békét családunknak, békét nemzetünknek, békét adj világnak. Békét adj szívünknek, békét családunknak, békét nemzetünknek, békét adj világnak. Az ismert Mária éneket egy szívvel, lélekkel együtt imádkozzuk, kéréseinket megfogalmazva égi édesanyánk felé. Most segíts meg, Mária, ó irgalmas szűzanya, keservény a búnak bajnak, eloszlatni a hatalmat. Hol már ember nem segíthet, a te erőd nem törik meg, kőimáid gyermekidnek nem, de soha nem veted meg. Hol a szükség kínja nagy, mutasd meg, hogy anya vagy. Most segíts meg, Mária, ó irgalmas szűzanya. A magyar nemzet megtéréséért, a Kárpát-medence minden népéért és megtéréséért Hozsanna 293-as Szent Kút csillagának 125-ös énekét énekeljük. Isten hazánkért térdelünk előtte. Isten hazánkért térdelünk
Az Úr legyen veletek, és a te lelkeddel. Evangélium Szent Lukács könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk! Mária bement Zakariás házába, és köszöntötte Erzsébetet. Erzsébet eltelt szent lélekkel, hangosan felkiáltott, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse. De hogyan történhet velem az, hogy az én Uramnak anyja jön hozzám? Mert íme, amint fülembe felhangzott köszöntésed szava, felújongott a magzat méhemben. És boldog vagy te, aki hittél, mert be fog teljesedni, amit az Úr mondott neked. Ezek az evangélium igéi. Áldunk téged, Krisztus!
gyökerének, Áron veszélyének, általa nyílt virágok. Üdvözli, áldott légy, jeges szó szólók légy, és asszonyunk Mária. A Tedeum szavaival adjunk hálát ez arándoklat minden ajándékáért és kegyelmünkért. Téged Isten dicsérünk, téged Úrnak ismérünk, téged örök Atya Isten, mind egész föld áld és tisztel. Téged minden szép angyalok, Kerubok és szeráfok, egek és minden hatalmak, szüntelenül magasztalnak. Szent vagy, erősséges Szent Isten vagy, nagyságoddal telve ég föld, dicsőséged minden létől. Téged dicsérelek, Uram, apostolok boldog kara, dicséretes nagy próféták, súlyos ajka hirdetés át, jeles mártír sereget, magasztalnak tégedet, van tégedet világszerte, szent egyházad ezer szerte. Ó, Atyám, téged, s mérhetetlen nagy fölséged, s azt ki hozzánk tőled jöttek, Atya igaz megszülöttek, és áldjuk veled, vigasztaló szent lelkedet. Krisztus Isten egyszülöttje, király vagy te mindörökké, mentésünkre közénk szálltál, szűziméhet nem utáltál. Halál mérgét megtiportad, mennyországot megtiportad. Isten jobbján ülsz most széken, Jánéval egy fölségen. Onnan leszel eljövendő, mindeneket ígérem. Téged azért, Uram, kérünk, megváltunk, maradj kérünk, szentjeidhez égben, hozz örökös dicsőségben, szabadítsd meg